Megszokott, hogy családi napot szerveznek évente a Zrínyi utcai óvodában, azonban az idén először tartottak olyan rendezvényt, ahol az egészséges életmódra nevelés kapta a főszerepet. A foglalkozáson játékos feladatokat oldottak meg a szülők és a gyerekek, salátát készítettek és barkácsoltak is. Hát itt az óvodában már hagyomány, hogy egészségnapot szervezünk, 15 éve legalább minden évben ősszel szervezünk egészségnapot. Az ötlet, hogy a családdal együtt, az tulajdonképpen az idő hozta, mert a hagyományosan szervezett családi nap már idejét múltnak tűnt, és kevéssé érdeklődtek annyira a szülők, az előadások és egyéb ilyen tevékenységek iránt, és úgy gondoltuk, hogy valami újítással most az egészet átszervezzük, és egy új formát adunk neki, és úgy tűnik, hogy ez a forma talán meghozza azt, hogy sokkal nagyobb az érdeklődés, és sokkal szívesebben jelentkeztek rá, és nagyon ötletesnek, jó hangulatúnak gondolják. Egész nap a gyerekekkel zöldségeket kóstolgattunk, arról beszélgettünk, hogy miért egészséges a gyümölcs, a zöldség, milyen péksüteményeket ehetünk, amik az egészségünket szolgálják a fehér kenyéren kívül, és már elég régóta szoktatjuk őket át a más jellegű péksüteményekhez, és ők szívesen fogadják most már, eleinte nagyon nehezen indult ez, de most már örülnek neki, hogyha megkóstolhatnak egy új ízt, vállalkozóbbak, mint régebben voltak, és azért lesz ez egészségnap, mert az egész nap folyamán csupa gyümölcsből készült dolgokat kóstolunk, gyümölcssalátát készítünk, a szülőkkel együtt is fogunk gyümölcssalátát készíteni. Olyan süteményeket hoztak a szülők nekünk, amik újítások, zappehelyel készültek, különböző terményekből készültek, és olyan gyógyteákat főztünk, amit érdemes kipróbálni, és a hideg napokon is szívesen fogyaszthatnak majd, hogyha megszeretik.